Jó reggelt kívánok egy új hét kezdetén, hétfő reggel, március 7-én, szép napot mindannyiuknak. A PM társelnöke Szabó Tímea a vendégünk, jó reggelt kívánok. Jó reggelt kívánok. Azon töprengtem, hogy Lázár Jánosnak valóban, és nagy valószínűséggel tényleg tetszik, egyszerűen mint nő, mert hogy nem bírja ki, hogy ne tegyen valami megjegyzést. És vannak így egy néhányan, hát ugye van egy hölgytársa a parlamentben, aki szintén rendre meg szokta kapni, tehát hogy ez valahogyan beakadta a fideszes képviselők egy részénél. A fideszes képviselőkben nagyon régóta félnek a nőktől, és a politikus nőktől. De miért félnek? Meg különösen. Biztos, hogy ez a jó kifejezés? Igen, mert ők nem tudják értelmezni azt, hogyha egy nő nem a fakanál mellett és a lábos mellett tölti az egész napját, és nem kizárólag gyerekneveléssel foglalkozik. Természetesen mi mindannyian foglalkozunk egyébként gyerekneveléssel. De az, hogy mi ugyanúgy bele akarunk szólni a minket érő közügyekbe, politizálni akarunk, mint ahogy egyébként a civilek is politizálnak, ezt ők nem tudják értelmezni, és nyilvánvalóan, 2 perc múlva fogynak ki az értelmes érvekből, mert hogy az ő intézkedéseikre nincsenek értelmes érvek, ezért utána jönnek a személyes megjegyzések. Van önök között ilyen ügyekben szolidaritás? Tehát nem tudom, Duró Dórától Demeter képviselő asszonyig, tehát megvan ez a fajta együttműködés a hölgyek között? Meg abszolút, többször is volt közös kiállásunk, amikor valamelyik nő képviselőtársunkat valamilyen ilyen gusztustalan, szexista megjegyzés érte, akkor mindig kiálltunk közösen, és elmondtuk, hogy hát azért álljon meg a mered. De én is elmondhatnám, hogy Lázár János milyen nyalka legény, és biztos ezért van ott a parlamentben, de hát szóval mi ilyen szinten nem süllyedünk le, akárhogy provokálnak. Na jó, majd Szél Bernadettet is megkérdezem, ő is a mai reggelen. Hát mit szól ahhoz, hogy Orbán Viktor azt mondja, hogy Magyarországon nem lesz Európa? Hát ez nem új, de aggasztó, attól még aggasztó. Szóval Orbán Viktor tényleg öles léptekkel halad afelé, hogy Magyarországot kivezesse az Európai Unióból, és sajnos ezzel a folyamatos patogásával el is érte azt, hogy már téma az Unióban az, hogy vajon akkor Magyarországnak megadják-e az uniós támogatásokat, vagy nem, mert azért Magyarország a közösség részeként hát sokkal többet profitál abból, hogy az Unióban van, mint ahogy azt Orbán Viktor beállítja és szeretné riogatni az embereket. Szóval az, hogy szabadon utazhatunk, az, hogy dolgozhatunk, az, hogy hozzáférünk minden olyan áruhoz, amihez mondjuk a 90-es évek előtt, vagy éppen az unió csatlakozás előtt nem fértünk hozzá, az mind annak köszönhető, hogy mi, és nem csak gazdaságilag, hanem kulturálisan is Európához tartozunk. Én értem, hogy Orbán Viktor Azerbajdzsánhoz és az azeri baltásgyilkos társasághoz akarna csatlakozni, de a magyarok 90%-a nem így érez. A Románia felé építendő kerítésről a párbeszéd Magyarországnak mi az álláspontja? Nem csak a Románia felé építő kerítésről, minden kerítésről azt gondoljuk, hogyha itt valóban jönnek menekültek, akik a háború elől menekülnek, azokat kerítés nem fogja megállítani. Egy ideig valószínűleg eltereli őket másik irányba, de nem ez a megoldás. Ráadásul ugye tudjuk, hogy hát itt Hende Csaba érdekeltségei is bejátszottak, és különböző üzleti érdekeltségek is. Ezt tudjuk, vagy sejtjük? Hát azért együtt, mi tettünk ebben feljelentést, már hát ugye erről megjelentek azért korábban elég konkrét sajtóhírek, mi várjuk egyébként a nyomozás eredményét ezzel kapcsolatban. A Párbeszéd Magyarországért több mint egy éve azt mondja, hogy itt igenis a háborút kell megállítani, több fejlesztési pénzt kell adni azoknak a régióknak, ahol ilyenfajta konfliktus van, ugyanis ez nem fogja akkor őket megállítani, már pedig, hanem állítja meg, nem is csak emberbaráti szeretetről vagy emberi jogokról van szó, hanem tényekről, hogyha itt megindult 1 millió ember, akkor az a valamit tennünk kell, és egy kerítés ezt nem fogja megállítani. Nézzük, mit ír az újság, jó? Így hétfő reggel. Hát egyrészt van ez az operaházi, hát balhé, hogy Kovács Ákos dalaival akarnak 56-os megemlékezést, amivel kapcsolatban most már Kovács Ákostól bocsánatot kért az operaház, mert vele még nincs szerződés, túl hamar került a nyilvánosságra, de hát a vita az arról szól, hogy ez méltó megemlékezése, miközben egyébként milyen lehetne az?
Hát én azt gondolom, hogy az az Ákos, aki a női principium beteljesülését azt a gyerekszülésben látja, hát lehet, hogy ott valamilyen tömeges gyerekszülés szervez Ákos a parlamentben, és akkor ők azt gondolják valami méltó megemlékezésnek, hogy esetleg Kövér Lászlóval közösen már rögtön unokákat fognak szülni az operaházban. Én azt gondolom, hogy nem feltétlenül egy ilyen botrányhőst kellene egy ilyen 56-hoz egyébként hát méltó megemlékezéshez tenni. Ákos botrányhős, hogy ez... nem egyszerűen egy popsztár, aki olyan dolgokról is beszél, ami nem feltétlenül dolga? De ha beszél, és több dolga, akkor utána botrányhős lesz sajnos. Tehát, hogyha hülyeségeket beszél valaki, akkor utána gyakoroljon olyan önmérsékletet, hogy nem ő gondolja magát a legalkalmasabb személynek arra, hogy megemlékezzen hát egyébként. Hát Ókovács Szilveszter gondolta őt annak, mert hogy mintha Ákos talán nem is nagyon tudna erről még. Szerintem Ákos tudott erről, csak ő is valószínűleg kínosnak gondolja, hogy idő előtt kijöjjön az ő neve, mert akkor már le fogják szedni a nulladik percben, ami remélem, hogy így is lesz egyébként. A szlovák választási eredményekhez a Népszabadság cím oldalán is szerepel, igaz, hogy nem a legnagyobb betűkkel. Igen, hát a Hídnak innen is gratulál a Párbeszéd Magyarországért, hogy bekerült. Nem tudjuk, hogy alakulnak a koalíciós tárgyalások, hát reméljük, hogy a szociáldemokrata párt hát hozzá méltó, vagy az elveihez méltó hát koalíciós partnereket választ. Annak, hogy a szélső jobboldali párt bekerült, annak természetesen nagyon nem örülünk, de hát reméljük, hogy azért nem nagyon kapnak ők szerepet ott a kormányzásban. Az a Népszabad cím oldalán a szlovák helyzeten túl a címsor, hogy kitüntető kormányfői vizit Bakuban, ugye Orbán Viktor állít és kap kitüntetést éppen vendéglátójától. Szép ez a barátság. Nagyon szép, mondom, mert lehet, hogy kap valamilyen aranybaltát, vagy nem tudom, valamilyen díjat. Van ilyen kitüntetés? Nem tudom, hát egymás között annyira jobban vannak, hogy lehet, hogy valami ilyesmire van. Hát ez a keleti nyitás politikája látszik, hogy Magyarország vagy Európai Unióból Orbán Viktor ki akarja vezetni az országot, és ehhez a kultúrához akar tartozni. Mi nem szeretnénk, és a magyarok 90%-a Európához akar tartozni. Hát a felmérések, bár 90-et nem, de elsöprő. Hát azért az olyan 80 körül van, de szerintem van ez több is. Azt mondja a Magyar Nemzet, hogy egyelőre elnéző lesz a főváros a parkolójegyek bemutatását, illetően ez egyúttal majd a mi beszélgetésünk utáni következő témánk. De hát ugye van egy közgyűlési határozat, mi szerint is azonnal büntetnek, kiszállok az autóból, onnantól én parkolok, jön a büntetés. Igen, ez teljesen értelmezhetetlen egyébként. Tehát a múltkor velem is történt ez, hogy mire eljutottam a parkoló automatáig, és visszamentem, már megbüntettek, és hiába szabadkozott egyébként szerencsétlen parkolóőr, mondta, hogy most már csak utólag tudom egyébként bemutatni, hogy most már azt se tudom megcsinálni, az nem tudom elképzelni, hogy bármennyire jogszerű lenne. Az Európai Unió a magyar hírlap szerint úgy vélekedik, hogy le lehet zárni a nyugat-balkáni migráns útvonalat. Hát ön előbb nem ezt mondta. Nem is az, hogy nem ezt mondtam, hanem azt, hogy le lehet zárni, meg lehet próbálni fizikailag lezárni, de ez nem fogja megállítani azt az eredet. Olyan feszültség lesz itt Európában, hogyha egyébként a probléma gyökerét nem fogjuk kezelni, ami utána tényleg egy tarthatatlan állapothoz fog vezetni. Hogyha nem rendezzük a szíriai és a közel-keleti problémákat megfelelő módon, hogyha Európa nem jön arra rá, hogy igenis kötelessége ezt ebbe beleavatkozni, és jóval nagyobb forrásokkal beavatkozni, akkor itt aztán lezárható mindenféle határt, ennek nem lesz hosszú távon eredménye. Felvetek egy népszerű témát. A Magyar Idők azt állítja, hogy nagyot nyertek a vasárnapi zárvatartással a kisebb cégek. Hát nem tudom, milyen kisebb cégek, valószínűleg néhány családi vállalkozás. Én például tudok pont a környékünkén egy szír éjjel-nappalit, vagy egy szír család által vezetett éjjel-nappalit. Nagyon sok kínai volt, és bizonyára sokat nyert, hiszen ők szokták a családjaikat foglalkoztatni. Az, hogy egyébként magyar családoknak tönkretették így a hétvégéjüket, mert a kisboltok helyett pont mondjuk szombaton plázákba kényszerülnek, ahova korábban nem jártak, és az egész úgy nonsensz, ahogy van. Hát én remélem, hogy lesz ebben népszavazás, és akkor megtudjuk, hogy ki nyert nagyon. Pénteken egy hát igen érdekes törvénymódosító javaslatot nyújtott be Lázár János, ezt nem a Világgazdaság hozzá a cím oldalán, ezt én vetem fel, ugye ez arról szólna, hogy az államháztartásról szóló törvénymódosítaná ő, mégpedig oly módon, hogy nem ismerhetjük meg, hogy ki dönt, és milyen módon arról, hogy
milyen költségvetési tételek hova kerülnek. Én ezt még értelmezni sem tudom, ezt a rendeleti kormányzást. Tehát akkor minek ülünk ott? Akkor oszlassák fel a parlamenten, csinálják azt, amit szeretnének, és akkor utána... Eddig voltak illúziói? Azért voltak, mert például nekem sok költségvetési módosító javaslatom ment át, még hogyha nem is úgy, hogy az én nevemben, hanem az enyémet nem fogadták el, és akkor ugyanazt beadták szó szerint a saját nevükben. Ezt az ember képes sikerélményként megérni? Hogy, hát, tőlem nem, de egyébként benyelték? Persze, mert azért jó, hogy pártokban politizálunk most, de azért mégiscsak az a célunk, nem, hogy a társadalomnak jobb legyen, hogy valami pozitív változást hozzunk el ebben az országban. És egy idő után egy politikusnak is azt kell mondani, hogy most teljesen mindegy, hogy ki aratja le a babérokat, de az a lényeg, hogy a éhező gyerekeknek jobb legyen, hogy a pedagógusoknak jobb legyen, hogy az ápolóknak jobb legyen. Na most, hogyha megint valami új stadionépítés, ugye most már hallottuk, hogy Kozár Miszlány is 300 millió forintért kap támogatást, én ezzel kapcsolatban egyébként be is adtam most nemrég egy írásban a kérdés, hogy miért Kozár Miszlány NB3-as megverte a Puskás Akadémia egyes csapatát, gondolom. Akkor rögtön jár neki 300 millió forint, igen. Nem, ez biztos, hogy tehát ezek a bornét idióta dolgok, amiket Lázár betol, meg a Matolcsi, meg ezek, hát szerintem varják már a Mákost azért ott, a Mákos ruhát Matolcsinak is, a Csillagbörtönre. Varják már a Mákos ruhát. Hát, hogy ne gondolják, hát ugye a Mákos, amiben a börtön szerkó. Úgy gondolja, hogy a börtön a vége? Én biztos vagyok benne. Tehát ez ilyen Matolcsi félék, ezt nem ússzák meg, az hét szentség. Hát ez egy erős mondat, itt hagyjuk abban, mindenki tovább gondolhatja otthon a saját reggeli ébredése közepette. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Én köszönöm.